Kedves Szent Szellem, az a szívünk vágya, hogy ezen a ma délelőtt oda tudjunk figyelni minden részünkkel, testünkkel, lelkünkkel, szellemünkkel, hogy tudj ma meggyőzni, tudj ma nekünk beszélni Jézusról, és tudj ma nekünk beszélni az Atyáról, és mi tudjunk mindent félretenni, és akarjunk odafigyelni, akarjuk átvenni az üzenetet, hogy Jézus nevében kérünk. Amen. Szeretettel köszöntelek benneteket. Örülünk, hogy ezen a nagyszerű, jó időben itt vagyunk, és nem máshol vagyunk. És szeretnék egy nagyon fontos dologról beszélni. Ha figyelmes vagy, és ide tudsz figyelni, akkor veszed észre, hogy hétről hétre, hónapokról hónapokra nagyon komoly dolgokról van szó. Nem a lazaságra, nem a vagányságra, nem a elkeseredése, nem a csüggedése, nem a legyőzöttségre, hanem mindig bátorításról szólnak az üzenetek. Én figyelem mindig, nem szoktunk összebeszélni, de mindig látszik, hogy a megszentelődés, a hitben való megerősödés, az odafigyelés. Azért kell erről beszélni, mert az utolsó időknek ez a jele, hogy az emberek nem akarják hallgatni az Istenről szóló üzenetet, unalmasnak akarják, illetve unalmasnak gondolják, mert az ellenség rákapcsolt, és elég jól odahúzta a gázt, és azt mondja, hogy én sokkal izgalmasabb dologról tudok beszélni. Nem új keletű dolog ez, valószínűleg ezt csinálhatta a mennybe is, ugye, amikor az angyaloknak az egyharmadát elkábította, és azt mondta, hogy én sokkal izgalmasabb és sokkal jobb dolgot tudnék csinálni, úgyhogy csatlakozzatok hozzám, és akkor Isten majd ledöntjük a trónjáról. Hát tudjuk, hogy ez nem sikerült. Következményeit mai napig is isszuk és szenvedjük. Úgyhogy a mai üzenetnek, mikor elkértem a címét, ezt a címet kaptam, hogy a világ vonzása. A világ csábítása, a világ vonzása. És mikor reggel elcsendesedtem, az elcsendesedés azt jelenti, hogy én befogom a számot, és figyelek, hogy mit mond az Úr nekem. Sokszor azért kell elcsendesedünk, és azért kell elvonulnunk, mert mindig mondanak valamit körülöttünk. Lehet, hogy nem rossz dolgot, sőt, kifejezetten jó dolgot mondanak. A vasalót húz ki, a sütőt kapcsolod, a gáz zárd el, stb. De ezek is elterelhetik a figyelmünket, pedig ezek jó és fontos dolgok. Tehát az elcsendesedés azt jelenti, hogy te és az Úr. És nincs ott senki más. Legfeljebb egy verépcsicsereg, vagy süt a nap és fúj a szél, és kaptam egy mondatot. És ez nekem szól elsősorban, de szerintem köztünk sem akarom tenni, mindenkinek szól. És az a mondat az, megjegyeztem, le is írtam, van egy ilyen kis gyűjteményem, amiben leszoktam ilyen, én is olyan vagyok, mint János, leírogatom a dolgokat, és le is írtam. És ez a mondat, ez így szólt, amit ma reggel kaptam, olyan 7:30 körül, hogy ha hálásak vagyunk, akkor az ördög nem tud fogást találni rajtunk. És ez hívőknek szóló üzenet. Hogy talál fogást az ördög a rajtunk? Úgy, hogy elterél a figyelmünket. Még mielőtt elolvasnám az igét, szeretném elmondani nektek, hogy amit már mondtam is ezen a helyen, talán nem is egyszer-kétszer is, de csak úgy röviden, most szeretném egy kicsit még erősebben és még komolyabban elmondani, hogy a világon a 20. század elején, tehát 1920-as évek körül kitört egy óriási ébredés, és ennek mi is a gyümölcsei vagyunk, a pünkösdi ébredés. Mi is pünkösdiek vagyunk. És egy olyan év, több évtizedeken tartó, olyan hatalmas, erőteljes ébredés volt, ez főleg az Egyesült Államok, az Amerikai Egyesült Államok területére esett, aminek most, ha azt mondanánk, hogy 1%-át látnánk, olyan boldogok vagyunk, hogy nem is van, rekkednénk itt a padláson, vagy nem tudom, nem is tudnám, hogy kibújnánk a bőrünkből, annyira örülnénk neki.
olyan hatalmas és nagy erejű ébredés volt. És szoktam mondani, hogy én tanulmányozom nem csak a régi, hanem a jelenkori egyház történelmet is, és én annyira szeretek ezekről a korokról olvasni. Sokszor beszéltünk már erről. És ezt az ébredést, ennek a tüzét az ellenségnek sikerült eloltani úgy, hogy nem volt háború. Nem háborúval nyomta el. Nem volt mártíromság, nem volt keresztrefeszítés, nem dobtak senkit a vadállatok elé, hanem elnyomta az ellenség. Valami olyannal, ami mai napig is piszok nagy erővel nyomul és tombol a világban, a hívők között is. Én ezt úgy neveztem, hogy ez a szórakoztató ipar. Erre egy iparág épült fel. Soha ilyen nagy erejű technikai fejlődés a szórakoztatóiparban nem volt. Ez a válasz az ördögnek arra az óriási erőteljes ébredése. Az apostolok cselekedetei elevenedtek meg az USA-ban. Olyan gyógyulások, olyan felszabadulások, olyan ébredések történtek, hogy mikor az emberek szekérrel, volattal, vagy ki mivel, amivel csak tudod, busszal, meg nem tudom, mentek ezekre az összejövetelekre, mikor ki leszálltak a vonatról, térdre rogytak, még oda se értek a sátorhoz, és már megtértek. Tehát olyan erőteljes ébredések voltak ezek, és olyan erő és olyan tűz volt, hogy a hitetlen szomszédok, akik kinéztek az ablakon, azt látták, hogy a sátor tetején láng van, ég a sátor. És gyorsan hívták a tűzoltókat, tűzoltók szirénázva kijöttek, de nem kellett tüzet oltani, hanem a Szent Szellemnek a tüzét látták még a hitetlenek is. Tehát olyan megnyilvánulások és olyan dolgok történtek, és ez történelem, ez valóság, ez megvolt. Megvolt, hogy valakinek 8 cm rövidebb a lába, ott azonnal meggyógyult, és ugyanolyan lett. Abban az időben vakok gyógyultak meg, ortopéd problémával lévő emberek gyógyultak, meg vasfűzőkbe, szorítókba levették magukról, és meggyógyultak. Meggyógyultak, mert ilyen idők voltak. És igazság szerint minden hívőben ott van ez a vágy. Én hiszem, hogy mindenkiben egy picikét is, kibe kicsit, kibe nagy többet, ott van ez a vágy, hogy de jó lenne látni újra ezeket az időket. És most jövök újra oda, hogy ezt sikerült az ördögnek ezt a tüzet kioltani, és annyira örülök az első éneknek. Nem tudom, ti figyeltek, hogy mit énekünk? Igen. Az első ének annyira erről szólt, annyira olyan most, Uram, mindig összehozod a dolgot. Mindig összehozod. Az elevenségről, a tűzről, a felébredésről beszélünk. Még mindig mielőtt az igét felolvasom, még mindig beszélek egy kicsit. Minden igéhirdetőnek van egy kis szomorúság a szívében, mikor annyira szeretné, hogy az üzenet átmenjen, és annyira szeretné, hogy a hallgatóság valóban meghallja, valóban beépüljön, és mikor nem ezt látjuk, akkor el szoktunk keseredni. És kértem a Szent Szellemet, hogy vigasztaljon meg ebbe az ügybe, és megvigasztalt, mert azt mondja, ha nem hallgatnak meg téged, akkor nem téged nem tisztelnek, hanem engem nem tisztelnek. Kedveseim, mostanában nagyon komoly és súlyos szavakat szoktunk mondani, emlékeztek rá? Ilyeneket beszéltünk 2 héttel ezelőtt, sőt utána is, hogy soha ne halld meg ezt a hangot, hogy távozzatok tőlem, mert nem ismernek benneteket. Soha ne halld meg ezt a hangot a Jézus szájából, soha nem. Azt halld meg a Jézus szájából, hogy jeltek én atyámnak áldottai, és örököljétek azt az országot, amely néktek alapítatott a világ, néktek készítetett a világ megalapítása óta. Ezek mind nagy és súlyos és nagyon komoly szavak. És mi történik a hétköznap? Mintha elfogyna ennek az ereje és elfogyna ennek a lendülete. Milyen nagyszerű volt ez az ének, hogy Jézus. Csak egyedül, csak Jézus. Mi az ördögnek a válasz erre? Csak Jézus. Csak Jézus. Nem így mondjuk, hogy csak Jézus, hanem csak egyedül Jézus, ami a hétköznapokban is kitart, és ott van. Kicsit furcsa ez a magyar nyelv, ugye, nem szép? Ez már ilyen, és mi nagyon szeretjük. És az Isten is szeret bennünket, mert szereti hallani, hogy magyar nyelven dicsőítjük őt. Ezer és ezer lehetőség lett volna már, hogy ezt a magyar népet eltapossák, meg belefolytsák a szuszt, de még mindig mondjuk.
még mindig dicsérjük az Urat. Mielőtt beléptünk az Unióba, pásztorklőben sokat beszéltünk erről, hogy mi egy kis ország, hát mit vihetünk mi az Unióba? Ott vannak a nagy erős államok, Anglia, Franciaország, Németország, Spanyolország, Olaszország, stb. Mi, ugyan mit vihetünk mi ez a kis, már 10 millió sem vagyunk, mit vihetünk mi az Unióba? És akkor azt mondtuk a pásztorklőben, hogy a kereszténységet, a hitet, a kiállást vihetjük az Unióba. És nézzétek már, szinte megvalósul. Ez a bajuk az Unió embereinek velünk, hogy keresztjének akarunk lenni, és a keresztény hagyományunkról, szokásainkról nem akarunk lemondani. Tisztelni akarjuk a Szentírást, tisztelni akarjuk Isten igéjét. Na, ezután bevezető után vágjunk bele. Elég mellvágó lesz az első ige. Készüljetek fel. Jakab, hát persze, Jakab neve, hát hogy ne. Jakab az az a személy, mondom az a kedvéért, akik talán még nem hallották, aki Jézusnak a öccse, az első öccse. Jézus után következett, vagyis Máriának és Józsefnek a második gyermeke, illetve az első gyermekét nem lehet így mondani, hogy Máriának és Józsefnek, hanem mondhatnánk úgy, hogy Isten használ egy eszközt, egy tisztességes szűz leányt, és ugyanúgy kellett megszületni az ember fiának, mint ahogy mi megszülettünk, hogy ember is legyen, ne csak Isten. Ő lemondott egy időr az istenségéről úgy, hogy bármikor visszavehette volna, de nem tette. Nem tette. Tegnap Nyíregyházán pont arról beszélgettünk, hogy nem Nyíregyházán, Kemecsén. Pont arról beszélgettünk, hogy megdicsérem a bibliaiskolásokat, és mondtam neki, hogy ez igen, kitartottatok végig, és nagyszerű, 4 szemesztert végigvinni, az minden elismerése. Mi lett volna, hogyha Jézus nem tartott volna ki, ugye? És akkor középen, vagy úgy egy-két hónappal, vagy egy-két héttel, nagy péntek előtt azt mondtam, hogy na most már ebből elegem már, én ezt befejezem, megyek vissza az én atyámhoz. Hát ezek a farizeusok, ezek semmiben nem nézek, hát állandó köpözködnek, kekeckednek velem, elegem van bele, már most már nem vagy engem, hát még Lázár is ki akarják milyen, de hát ez nincs nekem is semmi keresni való, megyek én vissza a mennybe. Nem így volt, végigvitte. Nem is tudom, miért mondtam ezt el. Na, nézzük Isten igényét. Jakab levele. Misivel úgy neveztük el a józan apostol, ugye? Ő lett az első gyülekezet, Jeruzsálem első gyülekezetnek, mondhatnánk így, hogy a világ első keresztény gyülekezetnek az első vezetője. És ő neki volt tapasztalata. A gyermekeivét együtt élte Jézussal, és ő igazán el tudta mondani, hogy igen, én tudom, ki elő beszélnek, én tudom, ki támad fel, én együtt éltem vele. És több évtizedet. Igen, az én bátyám, igen, ő valóban Isten fia. Sokkal több, mint egy ember. Hát ő írja, én csak tolmácsolom. 4-4. Parázna férfiak és asszonyok. Nem tudjátok, hogy a világ barátsága ellenségeskedés az Istennel? Na, ez jó kezdődik. Ez jó kezdődik. Parázna férfiak és asszonyok. Nem tudjátok, hogy a világ barátsága ellenségeskedés az Istennel? Aki azért a világ barátja akar lenni, az Isten ellenségévé lesz. Hogy oltotta meg azt az óriási tüzet és óriási ébredést az USA-ban az ördög? Úgyhogy az emberek elkezdtek barátkozni a világgal. És elkezdett jönni, talán először a Twistet, ugye? Utána a jazz, utána a Charleston, utána a rock and roll, és azt sem tudom, hogy mi, de mindből óriási szórakozás lett, és mindnek az volt a célja, hogy Istentől valahogy egy kicsit elvonja a figyelmet, és elterelje az embereket. Mert hát bulizni sokkal jobb, mint gyülekezetbe menni. Hát a gyülekezetbe ülni kell egy széken és hallgatni, és ott valami kopasz ősz, hogy ember fog majd dumálni, beszélni. De hát rock and roll, táncolni, lengő öltözetű, hiányos öltözetű hölgyek, hát az sokkal izgalmasabb. Ez a világ vonzása. De ez nem új dolog. Ez nem új dolog. Évának nem olyan gyümölcsöt mutatott az ördög, amire azt mondta volna Éva, na hát én azt a penészes, rothadt
Nem is tudom, már meg az illatát is idéznem. Na hát én arról a gyümölcsök, hát ne kígyon, ne haragudj, de én arról nem fogok szakítani. Nem ezt olvassuk. Azt olvassuk, hogy kívánatos és vonzó volt az a gyümölcs. Fel kell fegyverkeznünk és önvizsgálatot kell tartanunk, és tudatosítani kell magunkba, hogy az ördögnek minden ajánlata vonzó és csábító. Mert ha ezt meg fogjuk érteni, akkor meg fogjuk érteni, hogy miért akar az ige erre figyelmeztetni bennünket. Miért nem folytatom inkább az Isten igéből? Avagy azt gondoljátok, hogy az írás hiába mondja? Tehát ez már az 5. vers. A szellem, a Szent Szellem, aki bennünk lakozik, féltőn vágyakozik utánunk. De majd nagyobb kegyelmet ad, ezért azt mondja, az Isten a kevélyeknek ellenáll, az alázatosoknak pedig kegyelmet ad. Vessétek hát alá magatokat az Istennek, és álljatok ellen az ördögnek, és elfut tőletek. Na most ennek a csábításnak nem állunk ellen. Ez olyan, mint mikor feleségem szoktam mondani, hogy iskolába vagy gyerekcsoportokba, de ti is tapasztaltátok, mert szülők vagytok, hogy jön a 8-9 éves kislány is, azt mondja, a fiúk mindig kergetnek és mindig meghúzzák a cofomat, mindig, de olyan jól esik. Ugye ismeritek, miről van szó? Ha úgy gondolunk rá, hogy olyan jól esik, akkor nem fogunk tudni ellenállni. Vessétek át alá magátokat az Istennek, és álljatok ellen az ördögnek. Menjünk vissza a 4. vershez. Egy nagyon erőteljes szóval kezd, és azt mondja, hogy parázna férfiak és asszonyok, pedig látjátok, hogy ez gyülekezetnek írott levél, és az előző versekben is gyülekezethez szóló jó tanácsokat mond. Ez a nagyon józan, nagyon, nagyon hiteles apostol Jakab. És itt én úgy látom, hogy szellemi parázasságról van szó. Itt nem szó szerinti parázasság, nem testi parázasságról van szó, hanem arról szól, hogy parázna férfek és asszonyok, nem tudjátok, hogy a világ barátsága ellenségeskedés az Istennel. Kedveseim, ha mi most elkezdünk a világgal barátkozni, és van harcunk a világgal, mert a szórakoztatóipar odáig jött, hogy minden házba beköltözött. Alig tudtok olyan házat mondani Magyarországon, lassan az egész világon, ahol nincs például televízió. Ha mi elkezdünk barátkozni és modellezzük le, ha most végenek az istentiszteletek és hazamész, és első dolgod az, hogy benyomod a televíziót, és elkezded nézni a dolgot, akkor mindent ki fog nyomni, ki fog törölni belőled, amit itt a gyülekezetben hallottál. Ez a szomorú. Ez a szomorú. Vagy folytathatnám tovább, hogy az Isten a kevélyeknek áll, az alázatosoknak pedig kegyelmet áll. Hogy a mai fiatalokhoz is szóljuk. Ugye? Én azt látom, hogy a mai fiatalok olyan alázatosak. Nem tudom, ti így látjátok? Busz megállóban vagy mikor villamosra várnak, olyan lehajtott fejjel vannak, olyan alázatosak. Aztán mikor közelebb megyek, látom, hogy valami kis lapos van a kezükbe, hajtják a fejüket, és ilyen gubbok vannak, és azokat nyomogatják iszonyatos nagy igyekezettel és izgalommal. Tehát akkor ez egy hamis alázat, hamisan hajtják meg a fejüket, illetve nem abból a célból hajtják meg a fejüket, hogy Isten előtt megaláznák magukat, és alávetnék magukat Istennek, hát így nagyon nehéz lesz az ördögnek ellenállni. Az Egyesült Államokban nem sikerült. Nem sikerült ennek az iszonyos erős nyomású szórakoztató iparnak ellenállni, és elfújta az ördög szavát, az óriási ébredés. Alig-alig maradt benne valaki, alig maradt. Ott tartunk, akik szolgálnak, az USA-ban, amikor hazajönnek, mondják, hogy alig mernek a bűnről beszélni. Lehet többek között azért is ilyen kicsi ez a mi gyülekezetünk, mert mi mindig határozottan beszélünk a bűnről. Vannak olyan gyülekezetek, ahol egy kicsit ezt simogatósabban csinálják, és nem kell ezt annyira feszegetni.
hanem inkább arról kell beszélnünk, hogy milyen ajándékokat és milyen áldásokat akar Isten adni nekünk, de ennek persze mi tudjuk, van egy feltétele. Tegnap urvacsorosztás volt Kemecsén, és öcsi, akit Ödönnek ismerünk, de illetve inkább úgy mondom, hogy Ödön, akit öcsinek ismerünk, neki volt egy szolgálat az urvacsora előtt, és ő mondott egy olyan üzenetet, hogy utána azt mondta Robi, hogy én osszam ki az urvacsorát, és azt mondtam, hogy igen, volt már történelemben ilyen üzenet. Zimányi Józsi bácsi, az idős Zimányi Józsi bácsi mondott egy ilyen urvacsora előtti üzenetet, és a templomból a hívek kisonfordáltak, nem maradt senki. Itt is ez történt, körülbelül fele kisonfordált, és a másik fele, szűkebb fele, vagy nagyobb fele nem ismert úrvacsorát venni, olyan erőteljes üzenet volt arról, hogy becsüljük meg az Úr testét és vérét, mert ha nem, akkor ítéletet eszünk és iszunk magunknak. És alig lehetett helyrehozni a dolgot, de mondtam, hogy végül is nem az a cél, hogy senki ne vegyen úrvacsorát, hanem az a cél, hogy élet legyen bennünk, de vizsgáljuk meg és ítéljük meg magunkat. Két héttel előtt mondtam, hogy sebregessünk a saját portánk előtt. Beszéljünk magunkról. Igen, én nagyon boldog vagyok, hogy a mi gyülekezetünk bátran kimondja azt, hogy az Istennel való áldott kapcsolat akkor van meg, ha a bűn nem ékelődik közénk. Ezért kell a bűntről beszélni, és ezért kell a bűnt nem a szőnyeg alá söpörni, hanem ezt tisztázni kell, ezt rendezni kell. Mert a világbarátsága ellenségeskedés az Istennel. Döbbenetes mondat. Ha a világ felé kacsingatunk, azt Isten úgy értelmezi, hogy az egy szellemi paráznaság. Úgy értelmezi, hogy az ő vele ellenségeskedés. Hívő rögtön rá, hogy én nem paráználkodok, én nem érek paráznaságba. De itt azt mondja a Szent Szellem által Jakab apostol nekünk, hogy a világgal való barátkozás ellenségeskedés az Istennel. Mikor megtértem, az én ifjúsági vezetőmnek az volt a legeslegfontosabb mondata a hogyan tovább kérdésében, hogy mondjam el minden barátomnak, minden ismerősömnek, hogy én befogadtam Jézust a szívembe, és én új ember lettem, megváltozott minden. De ne kíméljek senkit, főleg a barátokat, a világi haverokat. Na, én eleget tettem, és úgy mondtam is, meg úgy nem is kellett engem nagyon visszafogni, jött ez úgy belőlem. Ennek az lett a következménye, hogy minden világi ismerősöm, barátom, mind hátat fordított. Voltak azt mondta, hogy bekattantam, voltak azt mondta, hogy szentfazék, különböző jelzőkkel leépült az összes ismerettség és baráti köröm. Erre mondhatná a világ ember, hogy hát ez tragédia. De erre azt mondja a hívő ember, hogy ez győzelem. Ez egyáltalán nem tragédia. Mert ugyanis hívtak újra, hogy a buli, hogy mondanám most, fanta, nők, stb. Miniszoknya. És mondta, hogy én már nem megyek. És mondta, ja persze, hát te az a kis gyagyás hívő lettél. Igen, az. Kedveseim, Isten elhívott, és kiválasztott, és elkülönített, és meg akar szentelni magának egy kivált képen való néped. És ez a gyülekezet. És ez a gyülekezet. Közeledjetek az Istenhez, mondja a 8. vers, és közeledni fog hozzátok. Tisztítsátok már kezeiteket, ti bűnösök. Lehet még Amerikában így beszélni? Ti bűnösök, ti paráznák, ti feslett életűek, lehet így még prédikálni? Itt ott? És szenteljétek meg a szíveiteket, ti kételkedők. Ismerjétek el nyomorúságotokat, és gyászoljatok, és sírjatok. A ti nevetésetek gyászra forduljon, és örömötök szomorúságra. Alázzátok meg magatokat az Úr előtt, és felmagasztalt titeket. Úgy szeretnénk egy győztes keresztény életet élni. Ez a vágy megvan bennünk. Ó, az ének egy bolyan boldogan mondjuk, tele dologkal is. És lehet, hogy talán egy pillanatig még úgy komolyan is gondoljuk. De ahogy Misi pásztor mondta, hogy és akkor a hétköznapokban ez kitart? Megvan.
vagy a hétköznapokban elébb vág egy autó, és azt fogod mondani, vagy azt fogom mondani, hogy az a szép anyukája lehet, igen. Türelmetlenek vagyunk. Idegesek vagyunk. Meglátszik rajtunk. Eszembe jutott, hogy Ági mit fog mondani nekem, mikor mellém jött, hogy vigyem haza, ugye Ági? Mert előtte kaptam egy piros Mikulás csomagot itt a ház előtt. Vajon mit fog látni bennem egy ideg beteged, egy indulatos ember? Eszembe jutott 2-3 másodperc múlva. És mit gondoltál? Nem tudom, ezt neked kell eldönteni, majd elmondod. A mi feladatunk az, hogy közeledjünk Istenhez, és Isten közeledni fog hozzánk. A mi feladatunk az, hogy ne barátkozzunk a világgal. Nem jó ez a barátság. Ez olyan szépen van tálalva, és olyan szépen van csomagolva, hogy észre se veszünk. Szoktam mondani az embereknek, figyeljetek már, olyan gyönyörűen van csomagolva az alkohol, olyan gyönyörűen van csomagolva a cigaretta, és olyan csámpásan, olyan koszosan van csomagolva a tej, cseppek, csorog, a zacskó, olyan vízes, meg minden, és mégis a tej a jobb, és mégis a tej az egészségesebb. Úgy tudja csomagolni az ördög, hogy abból egy vonzás és egy vágy keletkezzen belőle. És eljuthatunk egy olyan szintre is, hogy ha ezzel sok ilyet időzünk, hogy hát ha ez a vágy nem teljesül be, akkor én nem is tudom, mi lesz. Hát akkor én el sem tudom képzelni, hogy mi lesz. Nézzük meg, hogy Titusnak mit mondott a Szent Szellem. Titus 2.12. Titus 2.12-ben azt mondta a Szent Szellem Pál apostolnak, hogy ezt írja meg, és mondja el Titusnak, hogy megjelent az Isten üdvözítő kegyelme minden embernek, amely valamire tanít bennünket, mire arra tanít minket, hogy megtagadva a hitetlenséget és a világi kívánságokat, mondhatnánk így is, hogy világi vágyakat, vonzásokat, mértékletesen, igazán és szentül éljünk a jelen való világon. Ettől világosabban és érthetőbben már nem is lehet fogalmazni. Megint hívőknek szóló üzenet. Nem kérhetjük egy hitetlentől, hogy így éljen. De egy hívőtől jogosan várja Isten, hogy így éljen. Itt az ideje, hogy engedjük a Szent Szellemnek, hogy minden olyat, ami nem tetszik neki, lefaragjon, megtisztítson, kiégessen belőlünk. Mert az utolsó időkre pontosan ez jelenti. Hogy az emberek nem ezt akarják hallani, hanem inkább a mesékre hajtják oda a fülüket. Különböző meséket és különböző furcsa dolgot hallgatnak, és azt hiszik, hogy a horoszkóp az például igaz. Több diplomás emberek azt mondják, hogy jaj, még most nem nyilatkozom, mert én a mai horoszkópomat nem olvastam el. Istenem, csak akkor mert nyilatkozom, hogy már elolvasta a horoszkópját. Dávid nem szeret ezt szó, de ez döbbenetes. Döbbenetes, hogy értelmes emberek így gondolkoznak. Vállalati igazgatókat hallottam, hogy nagyon jól megy most a cégnek, de lekopogom, hogy egyután meg rosszul menjen a cégnek. Hát, ilyen emberek vannak a világon. És ilyen emberekkel élünk, és ilyen embereket használ az ellenség arra, hogy vonzást gyakoroljon az Isten népére. Nem tudjuk kikerülni azt, hogy ez a vonzás elkerüljön bennünket. Mert nem így vagyunk teremtve. Ha így lettünk volna teremtve, hogy ez ne érjen el bennünket, akkor Isten egy 70 méteres kőkerítéssel körbevette volna azt a fát, amiről Éva gyümölcsét leszakította. Hogy még meg se tudja mászni. Akármennyi edzést és akármilyen gyakorlatot megcsinált volna. Tehát ennek ki vagyunk téve. De ez egyáltalán nem csökkenti a mi saját felelősségünket. Nem a pásztor a hibás, nem a vezetőd a hibás, nem a lelki gondozód a hibás abban, hogyha te ebben nem tudsz határozott lenni. Ez a mi saját felelősségünk. Mindenkinek megvan ebben a saját helyzete. Tehát, mivel megjelent az Isten üdvözítő kegyelme minden embernek, ez arra tanít minket, hogy megtagadva a hitetlenséget.
Mi következik abból, ha elkezdünk barátkozni, és engedni a világ vágyakozásának, csábításának? Egy idő után hitetlenség keletkezik belőle. Hogy jelent meg Évánál ez a hitetlenség? Hát a kígyó, a kígyó, már hárítunk is, már terelünk is. Hát a kígyó ámított, hát én olyan ártatlan vagyok, mint a ma született bárányok. Hát most még mondanom kell ezt neked, Istenem? Annyira tudunk hárítani, és annyira tudjuk mondani. Dolgozok most egy csapattal a Dorkázba, egy nagyszerű hívő család hajdóhatházról, és van ott egy fiú, aki látszik, hogy fantasztikus jó neveltetést kapott. Kérdeztem is tőle. Aztán hát én a gyülekezetben nőttem fel. De már nem érzi a gyülekezetet otthonának. És kérdeztem, hogy miért? Mert megbotránkoztam emberekbe. Hát mondom, ez igaz. Ez nagyon szomorú. És majd szerinted ez az ítélet, akkor majd elég lesz arra, hogy te majd erre hivatkozol. Én nagyon komoly hívő lettem volna. De hát megbotránkoztam egy emberbe, úgyhogy emiatt én kizártam minden lehetőséget, hogy én Istennel jó kapcsolatban legyek, meg hogy a Szent Szellem engem megszabadítson, megtisztítson. Ez majd szerinted egy felmentés fog lenni? Nem lesz felmentés, mert felelősek vagyunk saját magunkért, a beszédeinkért, a tetteinkért, a cselekedeteinkért. Arra tanít minket, hogy a hitetlenséget megtagadjuk. A hitetlenség nem úgy keletkezik, hogy megjelenik egy kísérés, és azt mondja, na, mostantól kezdett a perszök, de légy hitetlen. Hanem egy nagyon lassú, óvatos agyelszívással jelentkezik. Agyelszívással. És utána azt veszed észre, hogy nem a gyülekezetbe vágysz. Azt veszed észre, hogy az Isten igét olvasni, hát sokkal izgalmasabb lenne egy jó filmet megnézni. Amikor megkérdez a fiataloktól, hogy a tévé, hát most mi nem tévézünk, hát nem. De akkor mit nézem mégis a meret szemben? Jó, az egy ilyen kis laposabb valami értem, meg hordozhatom is. Várom. Kedveseim, nem mentesít bennünket, és nem tudjuk kimagyarázni magunkat. Nem tudjuk kivárni magunkat ebből a nagyon nehéz helyzetből, mert ez nem olyan, mint hogyha tanár úr, én készültem pedig, hanem ez egy olyan helyzet, hogy mert megjelent az Isten üdvözítő kegyelme minden embernek. És ez ránk is valami nagyon nagy felelősséget terhel. És a felelősség az, hogy ez arra tanít minket, hogy a hitetlenséget megtagadjuk a világi kívánságokat, és éljünk egy mértékletes életet, igazán és szentül éljük le ezt az életet ebben a jelenből a világban, mert figyelik a mi életünket, és nekünk egy példamutató életet kell élni. Mert van egy fontos cél, várván a ma áldott reménységet, és a mi nagy Istenünk és üdvözítünk Jézus Krisztus dicsőségének megjelenését. Erre mondja a másik oldal a hozzás, hogy de hát mikor lesz még az? Hát addig olyan jó lenne kicsit szórakozni, kicsit bulizni, meg hát olyan unalmas az, hogy milyen lehetett olyan a mennybe, hogy mindig csak halleluja, mindig csak dicsőítés, majd egy izgalmasabbat fogok én mondani nektek. A világ tele van izgalmasabb és izgalmasabb programokkal. Lehet, sokan most elmennek egy autókiállításra, vagy elmennek egy autóversenyre, vagy elmennek egy motorversenyre, nem soká van, vagy lesz, vagy nem tudom, egy közép-európai salakpályás motorverseny. Hát sokkal izgalmasabbak, nem? Pöfögnek a motorok, nagy szúgás, minden, por, kavarás, baleset, de izgalmas. A gyülekezetben mindig csak azt mondják, hogy a bűnt hagyd el, ebben ne foglalkozz, szabadulj meg, szedd el meg az életedet. Hát ezek mindig erről beszélnek, hát nem tudok valami izgalmasabbat csinálni. Elkezdtünk valami izgalmasabbat csinálni, bevezettük azt, hogy legyen gyűlés vasárnap. Erre fel mi történt egy héttel ezelőtt? Kész volt a kaja, gyorsan bevágtuk, súny, gyülekezetnek 90%-a eltűnt. Úgy elment, mint akit telefonon hívtak, vagy én nem is tudom milyen jelzőt használjak. Pedig nem erre találtuk ki a gyűlés napot.
arra találtuk ki, hogy eszünk, és utána majd egy jót beszélgetünk. Egy jót szerettünk volna beszélgetni, de körbenéztük, már csak a székekkel tudtunk volna egy jót beszélgetni. Milyen szép tiszták vagytok, de jó, hogy meg lettetek takarítva. Szép fekete a vázatok, ó, gyönyörű szürke a szövetetek, jaj, székek, olyan cukik vagy. De érdekes, vajon mi volt az a fontos dolog, hogy mindenkinek hirtelen el kellett menni, tisztelet a kivételnek? Vajon mi lehetett? Nem mondom én. Nem én. Remélem, hogy nem emberien szólok, nem én mondom, hanem a Szent Szellem. Ez a világ mozgása. Menni kell. Nem rossz dologról lett szó, senki nem a kocsmába vette innen az irányt, ez biztos. De azért kell, mert mindig van valami. Nem ismerős az a Bibliából? Gyere el, egy nagy vendégséget készített a király. Hivatalos vagy. Gyere el. Most nősültem, hát most. Hatig a ögröt most vettem, már ki kell próbálnom, most félrehúz, nem húz, jó szánt, nem szánt, mit csinál? Nagy szarva van, kis szérva, kis szarva, bőg, nem bőg, stb. Hát én megvettem egy nagy szántóföldet vettem. Hát kimegyek, már megnézem, hogy mekkora terület is van, mit is vettem meg, meg kik a szomszédok, meg hogy, mind. Mindig van kifogás, és ezek mind jó kifogások voltak, nem bűnös kifogás volt, mind jó kifogás volt. Olyan szuperek tudunk lenni a kifogások kitalálásában. Most azért kell, mert a gyerek egyet tüsszentek. Most azért, mert félszemnek kacsintott. Most azért, mert a villanykörtét otthon be kell csapkolni. Hát mit tudom én? Mindig van valami szöveg, de ez nem belőlünk jön. Ez az ellenség súlya. Azért mondja, és menjünk már vissza megint el, ez a józan apostolhoz, nagyon szeretem ezt a józan apostolt. Azért mondja, hogy vessük hát alá magunkat az Istennek. Ha Istennek aláveted magad, akkor egy legközelebb egy ilyen gyűlés vasárnap az ebéd után megkérdezed, Uram, maradjak még, vagy menjek? Ha a Szent Szellem azt mondja neked mondani, hogy menjél, mert otthon a vasalót bedugva hagytad, akkor menj haza. De ha nem ezt mondja a Szent Szellem, akkor maradj itt és beszélgess. Ez jelenti azt, hogy aláveted magad az Istennek. Hogy innentől kezdve nem te, nem én, nem mi ötletelünk, hanem megkérdezzük az Urat. Megkérdeztem az Urat, és azt mondta reggel, hogy ha hálás a szívünk, akkor nem tud az ördög fogást találni rajtunk. Mert tele van a szívünk hálával, és egy hálás szívvel nem tud mit kezdeni. Visszamegy és szól a parancsnokának, hogy hát én próbáltam meg is, ez olyan hálás, dicséri az Urat. Dicséri az új cipőjéért, az új nadrágjáért, kapott egy új biciklit, azért is hálás, örül az anyukájának, örül az apukájának, jaj, most született neki egy kis testvére, olyan hálás, most költöztek egy új lakásba, és annyira örülnek, és mindenért hálás. És mindenért hálás. Egy hálás emberrel nem tud mit csinálni az ellenség. Ezt is mondtam már, de emlékeztek rá, hogy mi volt a nagy csapda Izrael népének? Mi volt a nagy csapda? Mit mondott ez a proféta, aki nem tudom a hány hegyen megpróbálta megátkozni, vagy megállítani az Izrael Egyiptomból feljövő népet? Azt mondta neki, most leszinkronizálva, hogy barátkozzatok vele. Barátkozzatok az Izrael, mondjátok a lányoknak, hogy egy-két gombot majd az ingyen gomboljanak ki, hogy a dekoltás nagyobb legyen. És menjetek és barátkozzatok vele, majd annak meg lesz az eredménye. Hát meg is lett az eredménye. A Moab lányok megtették a maukét, le a kalappal. Ez negatív. Elvenni egy olyan ébredést, hogy az amerikai utcán ment, Smith Wigglesworth, és kirakták a betegeket, tudták, hogy Angliából jön ez az Istennek áldott embere, és hogy csak az árnyéka ránk vetődik, meg fogunk gyógyulni, és így lett szóról-szóra, így lett beteljesedett. Elvenni ennek az ébredésnek az erejét, és elvették a Moab lányokkal. Nézzétek csak meg rendszerváltáskor, milyen mocskosság jött be az országba, mi jött be? Az összes személy, amit a nagy szabad országokba, a nagy szabad nyugati világba szabad, az mind ide ontották, teherautó számra ontották.
És most kezdünk kiózarodni, most kezdünk, most kaparjuk le a homlokunkról, a szemünkről a szemetet. Mert nem látjuk az igazságot. Két héttel ezelőtt azt hiszem beszéltem erre a helyen, hogy itt vagyunk sokszor testben, de lélekben, szellemben itt vagyunk-e? Pedig nem babra megy a játék, mert megjelent az Isten üdvözítő kegyelme, az azt jelenti, hogy vagy üdvözülünk, vagy ha szórakozunk, a világgal barátkozunk, akkor elkározunk. Itt nincs két lehetőség. Itt nincs egy közbenső, nincs, nem lehet a penge élén táncolni, nincs egy arany középút. Vagy üdvözülünk, vagy elkározunk. Soha ennyit türelmesen nem intette, nem vette Isten az ő népét, mint ahogy az Izrael népét, és most ebben az utolsó időben soha ilyen türelemmel nem vetti és gyógyítja és szeretettel mondja Isten, hogy vigyázzunk, mert ez a jellemző az utolsó időkre. Az, hogy elkezd az én népem és az Isten nép, akit elhívtam, véremmel megváltottam, megtisztítottam, elkezd a világgal barátkozni, és minden dolgot bevisz a házába olyan, ami eltávolít a velem való kapcsolattól. Én szeretném, hogyha imádkoznánk. Kérlek, hogy álljatok fel. Olyan nagy példa előttünk, édesatyám, hogy az Izrael népe nem hallgatott rád, nem akarta meghallani, hogy mit mondasz. Szinte bedugták a fülüket, mentek egy izgalmasabb, egy szórakoztatóbb valami után, és meglett a következmény. És most ebben a jelenkorban, amiben most is élünk, olyan erősek azok a hatások, amik el akarják a mi figyelmünket róla terelni. Pedig nincs más Jézus, csak te. Nincs más. Nincs nagyobb érték és kincs ezen a világon, mint te Jézus. Te vagy az érték, te vagy a drága kincs Jézus. Csak te tudsz megszabadítani. Csak te szabadítottál meg bennünket az ördög uralma alól. Az ördög királysága alól. És azt szeretnénk, hogy ezzel a szabadsággal mi jól éljünk, és ne rosszul. Szeretnénk továbbra is szabadságban élni. Ha már egyszer elvágtad a köteleket, megszabadítottál, kiszakítottál bennünket a sötétség birodalmából, akkor nem akarunk visszakacsingatni és visszanézegetni. Nem akarunk úgy újra kis vékony kis drótok vagy acélfonatok, kötelek függőséget hozzanak a sötétség erejével. Mi neked adtuk oda szívünket, drága Jézus. És te Szent Szellemisten, te észhez térítesz bennünket. Te nem szűnsz meg figyelmeztetni bennünket. Segíts nekünk jó dönteni. Segíts nekünk az akaratokba. Abban a pillanatban, mikor eldől, hogy igent vagy nemet mondunk. Mikor valami rosszra rá akarunk bólintani, közben bizonytalankodunk. Segíts meg azokban a pillanatokban. Áldj meg és őrizd meg bennünket. Tudjuk a választ, igen, közelebb és közelebb és közelebb kell jönni hozzád, Atyám. Több időt kell veled tölteni. Ha te közelségedben vagyunk, akkor nem tudunk hallgatni, akkor nem árt nekünk a világnak a duzsúzsolása és csábítása. És mivel közeledünk hozzád, te megígérted, hogy te még inkább közeledsz hozzánk. Szeretnénk, ha mi életünk megszentülne, szeretnénk, hogyha készen lennénk arra pillanatra, amikor jössz Jézus. Akarjuk, hogy a mi életünket te vedd a kezedbe, és nem mi magunk akarjuk olyan dolgot megcsinálni. Mert mi csak kedvezni tudunk magunknak. Mi sajnos nem vagyunk tárgyilagosok, és önzően mi olyan dolgokat akarunk, ami neked nem tetszik. Most már azt mondjuk, hogy te csiszolj és te faragd le belőlünk minden olyat, ami neked nem tetszik. Hogy eljussunk arra pillanatra, amikor megszólalnak a harsonák a trombiták, és hozzáadjunk, és ne maradjunk itt. Ne maradjunk itt ezen helyen összezárva az ördöggel és az Antikrisztussal, hanem hozzád menjünk. Ez a cél. A bizonytalanságunk szűnjön meg a Jézus nevében, és erősödjünk meg benned, Jézus. Erősödjünk meg benned, hogy ellen tudjunk állni.
mert nagy a mi felelősségünk. Megértettük és felfogtuk. Vezess, drága Szent Szellem, bennünket. Amen. Amen.